az indulásról szól. Ne bánt, ami megtörtént, nem volt veled semmi baj, csak ez most épp egy búcsúdal. Éppen rajzolt képregény az életünk csupán, jövőnk előtt áldogálunk, Félve és után, de attól érdekes volt, oly bizonytalan. tudod, mely sorsod írja, más kezében van. Valakinek hinnie kell, hogy szebb lesz majd az a sor, amit egyedül ő maga írt, és az indulásról szól.